Videózom. Nem áll. Egyék magukat, 2 darab dupla magyar gyerekeim. Nem áll. Olyan egy változás. 1 dupla, 2 dupla. Nem áll. Jó, de lehet, Aha. Várjál. Kedden is van egy. Kedden csak csütörtökön, és akkor van még egy órás. Hétfőn is egyeztés, az kedden is egyeztés. Milyen estét? Anna, csak hétfőn írunk. Jó, már kedden írunk. nem kiabálja. Annál több eszét fog velünk írni. Persze, ez mindent vágya. Úristen, van itt a videó. Kapja be, hogy ezt a ezt mit részed ennyire felé? Igen, mert most éppen videózom, hogy mennyien vagyunk. Most felrakom YouTube-ra. Milliókat keresek. De hát a YouTube ingyen. Mi? Hát ott videózom már. Brigi mandarin keres. És az van a szép Paris Hiltonos felsős bigyónk. Jó, gyerünk! És akkor most Brigi énekel nekünk a Baby Blues Bandből. Olyan vagy. Ezt teszem ki a legaljáról ki. Szóval, kezdjenek ének. De miért? Ez olyan jó. Szólnék, igen. Igen, nem tudom. Ja, meg most nincs itt párod. De hát felrakom a YouTube-ra. És milliókat keresünk. Jó, már. Most kíváncsi vagyok, hányan nézik meg, hogy milyen szépen énekeltél. Brigi énekel, és az osztály biotúra előtt. Jó, csináljunk www.brigi.babylusband kétportálban. Ki lesz az idióta? Nem én, csak bát. Jó van már. Kivel? De itt meg kimaradt egy Na, művésznek kérem énekeljen, hogy fel tudjuk rakni a gépportára, amit csak neked készül. Te ezt gonoszra? Nem jó. Azt mondja, mert nem jó. Szegény. Szerencsétlen.
az értelem. Megvilágosul egy kicsi továllásában, amit fiziznek alá. Jaj, nem tudom. Nem, miben? Vagy videózok, vagy abban, hogy nem tudom. De tök jó. De énekeljem már neki. Nem mutatom a tartot, na? Nem mutatom. Azt majd én látom. Jó, van Monik fotózol, és közben tátogjál. Tisztel napot, jó? Akkor én... Te nem fog hallatni. Pedig ez olyan hang. Igen, mondva. Új, de pervers vagy. Most nézd meg. Hatarikusodtam. Itt ott a kukia. Ott a kukia. Éjjel. Na és én meg a pervers, hát ilyet. Én. Hát, ezt most kikérem magamnak. Jó, de elmegy aztán, én is kapok. Jaj, ez egy mandarin. És ott a fekete kör. Ó, és most megetek. Még egyszer lemaradtam. Bum! Az értelem. Megnyilvánul. Aztán ezt mindenkinek el fogom küldeni ezt a videót. Itt változom. Éljen, nincs egy befelé osztály. És Gyula bába jött az osztály. Ja. Jó, ez nagyon jó ötlet. Azt hiszem, hello!